Hálákat adunk Istenünk a Jézus nevében, hogy egybegyűlhettünk, és öröm tölti el a mi szívünket. Amen. Köszönjük, hogy dicsérhettük a te csodálatosan nagy nevedet, és felemeltük, mert minden tisztesség és dicsőség téged illet. Te vagy a méltó arra, hogy dicsőséget vegyél a mi szánkból is. Jézus nevében kérlek, nyisd meg a te drága igédet, mielőttünk töltsd be, hogy megerősödjünk, hogy tiszta kezeket tudjunk felemelni, bizonságok tudjunk lenni az embertársainknak. Jézus nevében. Amen. Először is szeretnék mindenkit köszönteni Jézus nevében. Azok is, akik nagyon messziről jöttek az Óperenciás tengeren túlról, mint például Gödről, meg akik a Ceglédnek az egyik oldaláról, meg a másik oldalról, és megint egy nagy távolságról, Cegléd-Bercelről is eljöttek ide, hogy együtt legyünk, és hogy örüljünk az Úrnak. Egy olyasmit szeretnénk, hogy egy kicsit beszéljünk. Múltkor arról volt szó, hogy a béreabeliek azok nemesebb lelkű testvérek voltak, mert megvizsgálták azokat az igéket, amelyeket hirdettek nekik az apostolok. És az apostolok nagyon szerették azt, hogy a hallgatók azok ne csak úgy hallgassák, és akkor ennyi az egész, hanem arra foglalkozzanak, azt forgassák a szívükbe, és hogy vizsgálják meg, hogy tényleg úgy van-e, ahogy az ige hirdető hirdette. És hogyha ezeket megvizsgáljuk, még erősebben megerősödik a mi szívünkben Isten igéje, és gyümölcsöt teremme. Azt mondja Jézus Krisztus, hogy azt akarja, hogy az a mag, ami a szívünkbe hull, Isten igének magja, az 30, 60 és 100 annyit teremjen. Amen. Részt vettünk egy szolnoki nagyon csodálatos alkalman, és nagyon jó prédikációt hallgattunk, és ott volt egy olyan ige a 2 Királyok 4.1.4-ből, 2 Királyok 4.1.4, ami egy nagyon csodálatos történet, és az ige hirdető azt mondta, hogy Isten természeti törvényeket hozott létre ebbe a világba, és azokat a törvényeket nem hágja át ezeket a törvényeket, és hogyha mégis megtöri az ő törvényeit, amit alkotott a természetbe, azt úgy teszi, hogy ha bent vagy a te belső szobádba, imakamrába, és senki ne lássa. Tehát egy csodát, hogyha átélsz, akkor az bent van a te imakamrádba, és hogy te látod csak azt mert nem töri meg Isten nyilvánosan a természeti törvényeket. És ezzel kapcsolatban szeretném egy kicsit megvizsgáljuk Istennek igéjét. Tehát 2 Király 4.1.4, ez egy nagyon csodálatos ige, hogy kiállta egy asszony a próféták fiainak felesége közül Elizeushoz, és mondta, a te szolgád, az én férjem meghalt, te tudod, hogy a te szolgád félte az urat. Eljött pedig a hitelező, hogy elvigye mind a 2 gyermekemet, hogy néki szolgái legyenek. Mondta neki Elizeus, mit cselekedjen veled? Mondd meg nékem, mi van a házadban? Mondta az, a te szolgáleányod házában nincs egyéb, csak egy korsó olaj. Tovább. Akkor mondta, menj el, kérj ott kint minden te szomszédöttől üres edényeket, de ne keveset. Tovább. És menj be, zárkózz be magad a te fiaiddal, és törzsd az olajból mindenik edénybe, és a tele edényt állítsd félre. Na, itt nagyon sok csodálatos dolog van. Az egyik az, hogy ha egy ilyen elkeseredett helyzetbe került ez a család, az asszony és a gyerekek, abban az időben, de most is nehéz helyzetben van az, aki gyerekeket nevel, és a férj meghal, és akkor nincs lehetőség keresni pénzt, és akkor még a hitelező is ott van, és akkor jönnek, és akkor ilyesmiket mondanak, hogy a falon a kép mi van, meg ilyesmiket
bosszantanak bennünket, amitől felmegy a vérnyomásunk, meg minden. És tehát ilyen nagy probléma történik, és a hitelező is jön, akkor ez a próféta nem azt mondta ennek a elkeseredett asszonynak, hogy hát miért ment bele a te férjed adósságba? Miért vett fel hiteleket? Ugye a mostani modern kommunikáció ez van, hogy megvizsgálják, hogy hát miért vettél fel hitelt? Hát akkor, hogyha meghalsz, akkor a te családot kell fizesse. Na de hát ilyesmit nem nagyon olvasunk ebbe az igébe. Elizeus nem azt mondta az asszonynak, hogy miért vette fel a férje a hitelt, és most pedig rabszolgának lesznek eladva ő és a gyerekei, hanem azt kérdezte Elizeus, hogy mit cselekedjen veled, mi van neked otthon. És akkor azt mondja, hogy van egy korsóolaja. És akkor menj át, nagyon csodálatos, menj át a szomszédokhoz, és kérjél edényeket, de ne keveset. Ez valami nagyon csodálatos. És zárkozzál be, ez tényleg így van, a Istennek így, zárkozzál be a te szobádba, és elkezdje töltögetni ezt az olajat. Na most már. Tehát igaz ez a dolog, hogy Isten akar segíteni azoknak, akik felkiáltanak hozzá, és konkrétan akar segíteni. Nem az az első, hogy szemünkre vesse, hogy mit cselekedtünk rosszul, és hogy kerültünk be a bajba, hanem hogy tudjon nekünk segíteni. Igen, az 1 Mózesben meg van írva, hogy meg gondolkoztam azon, hogy milyen törvény is ez, amiért mi olyan nehezen keressük a kenyerünket, és olyan sokat kell dolgozzunk, és hogy a föld bogáncskórót terem nekünk. Milyen törvény is ez? Így teremtette Isten a világot? Mert arról volt szó, hogy teremtette Isten a világot, és azokat a természeti törvényeket nem akarja áthágni Isten. Tehát milyen világot teremtett? Olyan világot teremtett, hogy bogácskórót teremjen a föld? Nem. Hanem vétkezett az ember, és azt mondja Istennek igéje az 1 Mózes 3.17-ben, és ettél arról a fáról, amelyről azt parancsoltam, hogy ne egyél arról, átkozott legyen a föld te miattad, fáradtságos munkával élj belőle életednek minden napjaiban. Tehát Isten avatkozott be, és ő változtatta meg az ő általa teremtett törvényeket. Mert édenkertet tett Isten erre a földre, és oda helyezte Ádámot és Évát, és nem volt semmi más dolguk, csak leszedjék a fáról a gyümölcsöket, és hogy elnevezzék az állatokat, és uralkodjanak az állatokon, és nagyon jó dolguk volt. De az ember sajnos vétkezett. És ezért van ez, hogy így. Tehát én úgy gondolom, aztán cáfoljatok meg, hogy azért, hogyha mi nehéz helyzetben vagyunk, bárki, és itten meg kell látnunk, hogy azok is, akik hisznek Istenben, meg azok, akik nem hisznek Istenben, de becsületesen dolgoznak és keresik, történnek csodák az életükbe azoknak is, meg nekünk is az életükbe, és kérjük Istent, hogy legyen kegyelmes és legyen irgalmas, és cselekszik csodákat, és ez nem egy istentelen dolog, hogy mi kérjük, hogy ezt az átkot, amit ő kimondott, egy kicsikét enyhítse a mi életünkben. Hogy be kell menni az imakamrába, és el kell rejtőzni, és az olajat úgy kell töltögetni, ez is igaz, és én gondolkoztam erről, hogy többfajta csoda van. Tehát van egy csoda, amelyik ilyen természetfeletti dolog történik az életünkben, és
hirtelen a semmiből kapunk egy jó munkahelyet, ami azt jelenti, hogy nem olyan fáradtságos munkával nagyon kevés pénzt, hanem egy kicsit kevesebb munkával több pénzt keresni, ez is egy isteni ajándék. Mert ha elnézünk Afrikába, vagy mit tudom én hol, ahol az reggeltől estig dolgoznak az emberek semmiért, és semmik nincsen, ugye, hogy az is ajándék, hogyha nekünk, ahogy van, amennyit dolgozunk, és hogy mennyit kapunk érte, de sok minden történhet, mert jön egy vihar, és leveri a háznak a cserepeit, és akkor minden, tehát sok minden benne van ebbe az átokba, amiért imádkozhatunk, hogy az Úr legyen irgalmas hozzánk, és cselekedjen csodát a mi életünkben, de úgy gondolom Isten igéje alapján, hogy imádkozhatunk, hogy az Úr enyhítse ezt az átkot a mi életünkben. Ha mi azt mondja, hogy keresétek először Istennek országát, és minden egyéb megadatik nektek. De vajon Jézus Krisztus az új szövetségben cselekedette ilyesmit, amikor anyagi problémát oldott meg? Én 2 igét olvasnék fel, ami csoda. Jézus Krisztus cselekedte csodát, amivel segített embereknek anyagi problémákban. Most azt a 2-t felolvasom, és utána mondjatok ti is, mert biztos több is van. Az egyik az, hogy Máté 17:27, de hogy őket meg ne botránkoztassuk, menj a tengerre, vesd be a horgot, és vondd ki az első halat, amelyről ráakad, és felnyitván a száját egy státert találsz benne, és kivevén adod a nekik, én érettem, és te éretted. Itten ezt kivette a hal szájából azt a pénzérmét, és kifizette az egész adóját, nem csak egy embernek, 2 embernek. Miért cselekedte Isten? Hát Isten törvényét csak úgy pak menni kéne, és kiszedni a hal szájából, de ez azzal bátorít bennünket, hogy mi is kérhetünk ilyen csodákat. Mert Jézus Krisztus cselekedett, és azt mondta, hogy a Jézus Krisztus is azokat cselekedte, amit az atyától látott. Ugye semmit se cselekedett saját, ő beteljesítette Isten akaratát. Egyet tudunk ebbe érteni? Tehát itten a földön semmi olyan nem cselekedett, ami a saját kényekedve szerint való, meg hogy a másoknak borsot törjön az óra alá, meg minden, nem ilyesmi, hanem Isten akaratát teljesítette be. És hogyha ezt cselekedte, hogy mondta, utasította, hogy menj, fogd ki a halat, és a szájába legyen, és ott van, és fizess ki az adót, ezt cselekedte Jézus Krisztus, és az atyától látta. A másik pedig Lukács 5:5-7. És felelvén Simon mondanéki, Mester, jó lehet, az egész éjszaka fáradtunk, mégsem fogtunk semmit, mindazáltal te parancsolatodra levetem a hálót, és azt megtévén halaknak nagy sokaságát keríték be, szakadoz vala pedig az ő hálójuk. De valamikor utána számoltam, hogy ezzel a halfogással, hogy még kellett a másik csónakok is odajöjjenek, mert süllyedt el az a hajó, annyi halat fogtak, és hogy abban az időben ezek ebből éltek a halászok, Simon Péter is ebből élt, tehát nem egy kicsike kis ilyen picurka kis csónakja volt, hanem egy olyan csónak, amiben halakat lehetett tenni, és a halakat akkor is úgy volt, hogy nem mindig volt szerencséjük kifogni, volt, amikor sikerült, volt, amikor nem. Ez azt jelenti, hogy amikor sikerült, akkor kellett a nehéz napokra is félretenni, tehát nagyobb adagot is tudott tenni abba a csónakba, és hogyha abba a csónakba és a másikba 2 teletemt, akkor én valahogy egyszer úgy számoltam, hogy az egy fogással az körülbelül 4 háznak az árát szedték ki abból ezzel a fogással. Tehát ottan szépen kiszedték az ő családjaikra, gyerekeikre, minden, egyetlen egy halfogással is, kimondta nekik, hogy menjék, hogy vessék be a hálót.
Ki mondta? Ő egyik a másiknak, egyik cikkolta a másikat. Jézus Krisztus mondta, és akkor még azt mondta Péter neki, hogy jó lehet, ő ebből élt, a mestersége, ő tudta a szeleket, mindenféle haljárást, meg mindent, és azt mondta, hogy hát most vetettem be a hálót, és nem fogtam semmit, semmi esélye nincs annak, de mivel te mondod, akkor bevetem a hálót. És akkor kivette. Hát ezt is Jézus Krisztus mondta, nem egyik a másiknak, nem okoskodás, itt azt mondja Istenek igéje, hogy Isten igéjén alapuljon a mi hitünk, ne emberi okoskodáson. Tehát Jézus Krisztus mondta a Péternek, hogy ezt cselekedje, ő megcselekedte, és csoda történt itten is. Halleluja. Amen. Nagy csoda. Na most már voltak ezek a csodák, amelyek természet feletti dolgok voltak ahhoz, hogy megsegítsék a mi anyagi életünket. A másik pedig az egészségünk, a gyógyulásokra való csodák. Mert az, amikor a Noével kapcsolatban, tehát addig, amikor az első dolog volt, amikor mondta Isten Ádámnak, hogy megátkozta a földet, hogy keservesen ne bogáncskorot teremjen, és nehezen tudjad azt megművelni, és sok munka kelljen ahhoz, hogy megkeresed a mindennapi kenyeredet, akkor még az emberek 1000 évig éltek. És más körülmények voltak a Földön, azt mondják, hogy 2 atmoszféra nyomás volt, ma a víz borította az egész Földet, csodálatos volt a légkör, minden elképzelhetetlenül más világ volt. Sajnos a bűn elszaporodott annyira, hogy utána Isten közbelépett, és a Noének mondta, hogy akkor csináljál bárkát. De még ebben a helyzetben is, hogy bogácskórót termett a föld, abban a helyzetben is az emberek 1000 évig éltek, és különleges, ha most megnézzük a mi életünket, hogy mennyi ideig vagyunk aktív dolgozók, hogy mennyi ideig tudunk dolgozni. Elkezdünk mondjuk 20 éves korunkban, vagy 18 éves korunkban dolgozni, és dolgozunk egész 65 évig, 70 évig, ki hogy dolgozik, ki milyen országban, meg milyenek a törvények, meg hogy az 20, 60, 70, az 50 évet dolgozik az ember. És valamit összeszed, vagy nem szed össze ez az 50 év alatt. De mi lenne, hogyha 500 évig tudnánk élni? Akkor már valahogy nagyon sokkal több lehetőség volna arra, hogy akkor tudjunk egy kis házat építeni, meg tudjunk a kis gyerekeinknek félretenni, meg minden, ha 500 évig élni, de nem kell sokat mondani, ha csak 120 évet tudnánk élni, de úgy, hogy a 120 évig tudjunk dolgozni egészségesen, akkor is már sok mindent tudnánk megcsinálni, tehát az alkotás az Istentől van, hogy alkossál, hogy cselekedjél, hogy dolgozzál, hogy építsél, minden Istentől van ez a kegyelem. Amen. Na de ezzel kapcsolatban, a gyógyulással kapcsolatban, hogy az ember az egészsége, mert Noénak azt mondta, hogy építsél bárkát, mert megítéli az egész világot, és elpusztult a földnek a lakossága, és csak Noé és egy páran a családjából maradtak meg, és amikor kiszálltak a bárkából, akkor azt mondta Isten, hogy ne legyen örökké az ő lelke az emberben, hanem csak 120 évet éljen, és azzal, hogy határolta az embernek az életét, ezzel azt is meghatározta, hogy mikortól kezdjen öregedni. Hát, hogyha valaki 500 évig él és 1000 évig él, akkor mondjuk úgy 800 éves korába kezd öregedni. Tehát, hogyha 120 éves él, akkor 80 éves korába kezd öregedni, de mostan már annyira el vannak romolva dolgok, hogy már az ember 60 éves korába kezd öregedni. De még a Mózes idejében úgy volt, hogy ő 80 éves korába kezdett el harcolni, és akkor hozta ki Istennek a népét, tehát 80 éves korába kezdte az ő igazi életét élni. Nagyon-nagyon ritkán még hallunk ilyen bizonyságokat. A KFC-nek az alkotója, ő is 80 éves korában kezdte el ezt a KFC hálózatot, és jött az ötlete, hogy hogyan
süsse azokat a csirkéket és minden, és akkor az egész világon elterjedt és óriási nagy üzlet lett. 80 éves korában kezdte, de ez nagyon-nagyon kevés mostan ebben a világban, pedig ez kéne elterjedt legyen, hogy az ember tudjon alkotni 80 éves korában is. Vannak még orvosok, hallom, hogy még 80 éves korában is műtenek, meg ügyesek, tudományos emberek, csak nagyon kevés, ritka az az ember, aki 80 éves korában teljes értékű életet él, és ereje van, és tud dolgozni, ez nagyon nagy kegyelem Istentől. Na de akkor mi van a gyógyulásra? A gyógyulásra is igaz az, hogy menjünk be a belső szobába, és csak ott, hogy senki ne lássa, és úgy cselekszik Isten? Itt már én úgy gondolom, hogy itt már a gyógyulásra vannak olyan utasítása Isten igénye, hogy aki a gyógyulást kér, menjen a gyülekezet vénéhez, kenjék meg olajjal, tehát ott már a gyülekezet is bevonódik ebben a dologba, már Isten már nagyobb segítséget ad nekünk a gyógyulási dolgokba, és ott már az egész gyülekezet előtt vannak, és az egész gyülekezet a hitét beleteszi, és ott már nem annyira személyes, hogy az én betegségemről senki nem tud, és csak én imádkozok, és csak egyedül harcolom meg ezt a dolgot, hanem többen vagyunk itten a dologban, a gyógyulásban, a Isten igéje szerint, és tele van olyan példával, amikor Jézus Krisztus akarta, hogy meggyógyuljanak, több helyen írja az ige, hogy betelt erővel, hatalommal, és hogy mindenki oda szaladtak az emberek, hogy csak érintsék meg, és szorongatták, és aki csak megérintette, mindenki meggyógyult, bármilyen volt. Itt elhangzott olyasmi, hogy hát ha olyan betegséged van, hogy gyengébb, akkor menj az orvoshoz, és csak hogyha az orvos nem tud meggyógyítani, csak akkor menjél le Istenhez. Hát ha ezt az Isten igé szerint megvizsgáljuk, jó, minden kis náthával, meg mindennel, tényleg vannak arra gyógyszerek, meg minden, de szerintem meg van engedve nekünk, hogy bármilyen problémánk is van, Istenhez jöjjünk, és hogy Isten adjon nekünk kegyelmet, hogy ne essünk ki a mindennapjainkból, és hogy ne rabolja el a sátán a erőnket. És úgy gondolom, hogy mikor Jézus Krisztushoz oda mentek és megérintették, és hogy mindenki, Isten igéje szerint mindenki meggyógyult, itt csak megemlítem, nem muszáj most felolvassuk, csak megemlítem ezeket az igéket. A Lukács 6.19-ben van az egyik, hogy erő származék belőle, és mindeneket meggyógyítja, és akkor a Máté 4.23-24-ben ott is mindenhonnan oda vitték a betegeket, különféle betegségekből is, kínokba, sínlódva, ördöngösöket, holdkorosakat, guttaütöteket, és mind meggyógyítja vala őket. Tehát itt Jézus Krisztus nem mondta azt, hogy egyes betegségeket meggyógyít, másokat nem, egyes betegeket engedjetek hozzám, másokat nem. Te ne gyere, mert neked olyan betegséged van, hogy azt nem tudom meggyógyítani, te gyere, mert a tiédet meg tudom gyógyítani, te ne gyere ide, mert nem tetszik, hogy te hogy viselkedsz, te gyere ide, mert tetszik, hogy viselkedsz, meg minden nem ilyesmiket cselekedett Isten, hanem felruházta hatalommal, és nekünk is azt mondta, hogy menjünk, betegeket gyógyítsatok, poklosokat tisztítsatok, halottakat támasztatok, ördögöket üzzetek, ingyen vettétek, ingyen adjátok. És azért mondom, hogy én azt szűrtem ki Istennek igéből, hogy Isten igenis akar cselekedni csodákat a mi életünkben, mert vannak olyanok, Márk 3.2-ben, hogy lesik vala őt, hogy meggyógyítja-e szombatnapon, hogy vádolhassák őt. És hogy találkoztam olyan emberekkel az életben, akik ellene vannak a gyógyulásnak, és mindenféle akadályt tesznek arra, hogy az emberek ne mehessenek, ne menjenek odaér, hogy imádkozzanak érettük, meg minden, mert hogy még Jézus Krisztus is meg akarták vádolni, micsoda gonoszság lehetett ezekbe a farizeusokba, akik nézték, hogy na gyógyít, de akkor szombatnapon legalább azon ne gyógyítson, mert ha azt megfogjuk, hogy szombatnapon gyógyít, akkor megvádoljuk, akkor biztos az ördögtől van meg mindenki előtt lejárassuk meg mindent, tehát azon munkálkodtak, hogy az emberek ne gyógyuljanak meg. Én
Úgy gondolom, hogy mi pont ellenkezőleg azon kell munkálkodjunk, hogy az emberek meggyógyuljanak. Azon kell munkálkodjunk, hogy a hitnek beszédét mondjuk, hogy egymást bátorítsuk, hogy ne azt mondjuk, hogy jaj, hát jól van, együtt kell élni a betegséggel, minden, az is jó, az is egy bátorítás, minden, de a Istennek az az akarata, hogy mi tudjunk. Én úgy gondolom, hogy Istennek az az akarata, mi végezzük a dolgunkat, a munkánkat, végezzünk az Isten gyülekezetébe is a munkánkat, és hogy ebben ne akadályozzon semmi. Ha abban, hogy mi a másik emberen segítek, ebben akadályoz a betegség, ebben akadályoz az anyagi probléma, meg minden, az minden akadály is Isten szerint azt el kell hárítani azért, hogy én tudjam végezni a dolgomat, a munkámat, a családomba, a gyülekezetbe, ha minden tudjak imádkozni emberekért, ha nem tudok imádkozni, ha nem tudom betegeket látogatni, ha nem tudok segíteni, az minden akadály, nem azért vagyunk ebben a világban, hogy csak magunknak éljünk, hanem gyülekezetbe járjunk, segítsünk egymásnak, imádkozunk egymásért, és hogyha ebben valamiben megakadályoztatunk, akkor abban kérjük Istent, hogy segítsen, hogy ezektől szabadítson meg, hogy a dolgokat el tudjuk végezni, meg közel az Úrnak az eljövetele. Halleluja. Nagyon közel van, és még vannak, akikkel meg kell térjenek, és meg kell szabaduljanak. Jézus nevében. Amen. Amen.